megsértette az országgyűlés tekintélyét és képviselőtársait. Magatartása alkalmas volt a parlament méltóságának lejáratására. A házbizottságban a frakciók egyetértettek abban, hogy a képviselő úrnak nyilvánosan bocsánatot kell kérnie az országgyűléstől. A házszabályt én komolyan veszem, nem szeretem, ha eltérünk tőle, így majdnem szólásra is jelentkeztem az előbb a lehetséges 5 perces időkeretben, azonban nem kívántam újabb vitát generálni. Múlt héten sem akartam a szándékosan kétértelmű tréfás megjegyzésemmel az országgyűlés méltóságát sérteni, azonban ha valaki mégis méltatlannak tartja, attól ezúton bocsánatot kérek. Hogy szerintem milyen tömeges házszabálysértések csorbítják a tisztelt ház méltóságát, arról ma sajtótájékoztatón és napirend után fogok szólni a következő címmel: ne lógjanak a képviselők az országgyűlés vitáiról. Köszönöm figyelmüket! Mint a ház elnöke, tisztelettel kérem önöket, hogy a jövőben minden képviselő tartózkodjon a sértő kijelentések használatától, és parlamenthez méltó magatartásukkal óvják országgyűlésünk tekintélyét.